És ez most már tényleg az utolsó műsorszámunk, nagyon készültünk rá. Kötelező mosolyogni kell majd a végén. És én most búcsúzom el önöktől, és köszönöm, hogy idén is bizalmukkal megtisztelték a Kakaó koncertet. Remélem ez a koronája lesz a mai műsorunknak, és fogyasszanak majd sok szeretettel egy pohár kakaót, aki oda jut, és még jut neki kakaó, és az étrendnek szeretném megköszönni, hogy felajánlott kakaót a Gabi néniknek, hogy keverik és osztják a kakaót, és az iskola összes kollégájának, hogy a mindenfajta segítséget megadtak. Köszönjük szépen!